Mi ez egy gyerekek? Szerda van, itthon dolgozok ma. Laptopot javítottam, meg interneten keresztül dolgoztam egy kicsit a webdesignos kuncsafjaimnak. Számlákat küldtem ki, meg kellett update-eljek egy websájtot. Ja, az este ezen dolgoztam, szét kellett szedjem teljesen ezt a laptopot, egy HP, régebbi laptop. Fogorvos nőmi. Oda volt szarva a jack, a töltő jack. Nem töltött egyáltalán, nem működött. Ezt vettem ebayről egy új jacket, 6 dollárért. A szét kellett teljesen szedni az egészet, leszedni képernyő és ketté húzni. Egyedüli gond. Nem tudtam visszatenni a CD drive-ot, mert az új kábel egy kicsit rövidebb volt. Na mindegy, úgyis szar volt, le volt már szakadva az eleje meg minden, minek CD drive mostanában van. Semmi szükség rá, ja. Na mit kell csináljak még? Menjek a... Kell vigyek még egy kábelt, a VG a kábelt. 25 fittes vettem, remélem elég lesz, de lehet kell vegyek egy 50-est. Meg hó van az a másik. Meg egy adapter. Ja, be kell kössem a fogászaton egy extra monitort, ami a mennyezetből jön le. Hogy meg tudják mutatni a páciensnek, hogy mi az ábra. És lehet, hogy kell vigyek egy videókártyát is. Na, ez lesz a fogászaton. Kiszedtem az utánfutót, kitakarítottam. És kitettem a cuccokat egy kicsit szárazni, szellőzni. Szerszámokat egy vidérbe beléraktam. Ki van rakva minden száradni. Elesett egy kicsit az eső ma. Na! A Balán, hát az egyik nap itt ugye szokás szerint állok a tövibe, pisilek. Lássátok én úgy már, ahova pisilek, milyen jó nőnek a cuccok. Jönnek az újabb banánkák. Ja, valaki azt mondja a kommentekben, na pisi a banánról, nem jó neki. Mit beszélsz? Nem tud mit beszélsz. Termesztettél egy banánt? Nem. Nagyon jó. És na mindegy, állok itt, ez már mekkora lett itt a szélin. Hát ez itt se volt 2 hónappal ezelőtt. És az most jelent meg egy 3 hete, 4 hete, ahol lehet. Meg a videókon vissza lehet nézni, mert mutattam. Na mindegy, ádingálok itt, és szemem sarkából nézem. Hát nem a másik is kezdett gyümölcsözni, ott van a virága. A virág gömb lejött. Ne. Ott van ez is gyümölcsözik, úgyhogy egyik ezen az oldalán, a másik a túlson. Nagyon termékeny, nagyon produktív, ugye, mert ide pisillek, és attól kapnak olyan jó táplálékot. Na, úgyhogy 2 gyümölcsözik, és még van vagy 2-3, amelyek jó nagyok. Papagya faj tövibe, az is virágzik. Úgyhogy ha eleget enni tudsz vetni nekik, akkor gyümölcsöznek majd. Na, de ugye nem tudok annyit pisilni meg szórni, hogy elég legyen az összes banánnak, úgyhogy kell behozni cuccokot. Köcskék növögetnek. Ilyen szép nagy sárga virágjai vannak, reggel ki vannak nyílva, egy napközben összehúzódnak. Ja, a papajafa itt marad, nem költöztetem el, úgy döntöttem, mert van túl késő. Ja. Ilyen szép gyümölcsöcskék vannak rajta. Meglássuk majd, mi lesz véle. Egyelőre így marad.
Végre lehet kint sétálni a kertbe, gyerekek. Mert az utóbbi 3-4 napban nem lehetett, a múlt héten sokat esett az eső, félteltek a sáncok. És annyi volt a víz, hogy ja, rengeteg szúnyog kelt ki. És nem lehetett, kijött és egyszerre 15-20 szúnyog szökötre állt. Na, még mindig nem tudtam neki állni füvet vágni. El voltam foglalva mindennel. De majd neki állok annak is. Szerencsére, hogy az esős szezon ilyen enyhecske. Itt már helyenként a sáncba látszik a víze. Megvan a alvasút előbb a mi a nagy sáncba. Ott is az alján van víz. De hát múlt héten fel volt, majdnem teli voltak a sáncok. Nem is tudom, levideóztam-e, lehet, hogy nem. Meg kellett volna videózzam, amikor a sok szúnyog szállt rám. Nem is felállítottam, nem baj, lesz még alkalom. Az helyzet, hogy még csak július közepem a 15-e. Egy szeptember végéig, közben még októberben is belényúlik az esős szezon. Lássátok ki a szitakötőköt. Milyen szép lila. Múltkor egy leszállt az ujjamra, feltettem a videót, nem is tudom. Közben elfelejtek feltölteni videókat. Én megcsinálom, s átkonvertálom, s... Milyen szép szitakötő. Szitakötők azért jók, mert megeszik a szúnyogokat. Ja, hogy egy kicsit lennebb esett a vízszint, lássátok, hogy itt fennebb volt. Ja, majdnem tali volt a tavacska. Ott egy sárga. Na, de az utóbbi 3-4 napban nem esett, nem semmit, de nagyon kicsit. Ma meg a tegnap egy kevés lett, ilyen 5-10 perces. Úgyhogy azért kezdett esni le a vízszintje. De ugye ezt nem lehet kiszámítani előre, hogy most mennyit fog esni és mikor. Teljesen random felhők jönnek, mennek. Ha a radarom nézem, akkor látszik, hogy valahol esik minden nap itt a környéken. Csak attól függ, hogy ja, milyen szerencséd van, hogy téged elkap, vagy nem. De a felhőköt látom a radaron, mindig mennek. Úgyhogy... ja. Vissza kell a slagokat szedjem. Mielőtt neki állok kaszálni a bar. Nem nagyon éri el a kasza. Hát fent van állítva, fennebb van állítva, kicsi guava fa. Kéne múcsot tegyek a banánokra és minden más falra. Sweet Almond Bush jó néz ki. Barackfa. Djubotikába. Ja, neki kell a füvet vágni, mert se nincs. Denéktől elhozom a vizét. Azt a botos kaszát, amint hova lett a negyedik. Hát van, le van ereszkedve. Ezt mindjárt le lehet szedni egyszer.
Ja, itt már derékig ér a fű, nem tudom a kamerán mennyire látszik. Raki is pasztalzik. És most nincs szúnyog ember egy se. Tegnapon kevesebb volt, de tegnap előtt még... Ja, ma hétfőn, és még vasárnap, mikor James itt volt, annyi volt, hogy nem bírtunk semmit se csinálni. Ott van az ablakokon, akkor felszereltük a szitaajtót, segített, de egyebet semmit nem tudtunk. Na, ez az Orinoco. Na, van egy szúnyog. Ja, hébe-hóba itt még van. Ott a sansznál. Ez édes pityóka, édes burgonyas, ez uborka, a másik ez a sárga virágú. Na, virágzik. Lehet, hogy gyümölcsözni is fog, de túl meleg van most már neki. Ja, két szúnyog van rajtam. Ja, hányként csak vannak. Amúgy ez csak az első szezonban van így. Mert ősztől mondjuk októbertől egész májusig nem babonán. Októbertől májusig nincs baj. Ja, most már láthassátok, hol van a fűbe sétálok, ne felzavarom őket. Látod? Egy jön a másik. Ja, nem kell mozogjál, megállsz egy helyben, akkor véged lesz mind a Twin Peaksnek. A tanicska megtelt vízzel. Kiörítsük. Fú, főt csomót is bénőtte valami, nem tudom mi, de az ilyen air potato vagy mi. De nem jó tudsz. Add lám a sánszba, mennyire van a víz most. Alá van apodva. De itt van a sok szúnyog, a vízhez közelebb néz. Lássátok ki, hogy jönnek. 2, 3, 4. Olyan nagyok is vannak, hogy... Ja, hát a víztől menekülni-e. Na. Hát a 1-ből 10-en szöktek rá. Le kell kapjam a pompának a... Nem fesz pompát mondok, a tetejét le kell kapjam, megnézem, az a szelep be van-e ragadva. A metering valve. Miért nem jön üzemanyag a porlasztókhoz. A returon ugye jön a visszafelé vonalon. Na. Mi van még? Elkerültessem azt a sok fát is. Itt a cuccuk, ez egy része. Ne gyertek. Egy része. Ennek van agyat csinálni is. A másik része az ugye már a tornácnak. Deszkalkot is fel kell várjam ide. Na, az ablak. Ez sajnos, ja, a szomszéddal fel akartuk szerelni a nagy ablakot ide vasárnap. Átjött, hogy segítsen, mert ugye egyedül ezt nehéz lenne. De sajnos szarál van menve. Elrohadt már húcét. Letakartam, le volt takarva egy nylonnal, de nem volt elég a boldogsághoz. De a szemeket meg lehet, az ablak szemeket menteni. És azt hiszem fel fogom őket használni. Vagy a kútházon, vagy majd a fészeren, amit fogok építeni. A műhely fészer, vagy raktár, akárminek akarod hívni. És a másik ablakok azok jók. Itt van a két külön ablak. Ezek a nyithatósok. Rajta van a tekerő. Itt van a hármas ablak.
Sajnos ezt nem lehet szétszedni, rosszul emlékeztem.